Ezek ellen voltunk már. Ez a Hunter nem rémlik. Hűha. Gyere dupla firálni. Stun, trap. Defej valamit. Befeltem. Mi Hunter lenyomta? Az jó. Bocs, gúzsolnom kellett. Nem baj. Kiment az esféljem. Kövigó Hunternak, smoke bomba, mit szóltok? Klón lejárt, 4 szek, utána indítom a Hunter Go smoke Akadtam, bomba. fasztom. Úristen ember. Trinket kiment, meg a Fall smoke. blind. Full clone. Megy a... Amba vagyok. A roar, geci. Az meg most Jöttem át, druid. Oké. elbasztam megint a Firt a Priston. Kidetelte. Trikót adtam, bocs. Jó, PS van Ez jön firálni. Full trap. Geci. Blokkoltam. Hát bazdmeg. Fél clone. Ülöm még. Most jövök ki. Jövök minden szarjuk. Mi menjen? Hunter vagy druid? Feláll. Mindenképpen Jó. feláll. Nem tudok létezni tőle. Ellopta a sípem. Hunter Fear? Pap Jó. full stun? Az jó. Tedd el nekem. Ha-ha. Nice. Onk az ork. Megnyitod, ma akkor megszeppelem. Kiment a fade is. Viszont. Menjen a Ja. Priest. Itt a Hunter. Nem, itt, nagyon jó. Full trap. Megy a Hunter, nem megy a tudom, Hunter. Francis, persze. Kapja a Disarmot rögtön, jó? Silence. Kicket, root. Kipil. Ha, Új shift. Anyád. Pop. ja, megy. Megszedtem. Aj már meg, bazd meg. Kunyandi. De megyek szeppelem, jó? Az a spell reflect. Engem elkapott, mint a szart. De no para, túlélem. Jó. Gózzunk ki egyet varira? Várjál, meg ne haj. Firba vagyok. Ki kell jönnöm? Ó, de Nem. hogy egyszerre haltok ketten, az nem fasza. Blokkoltam, nyugi. Vari PS-en. smoke. Silence. Oké. Bocs, nem tudtam oda az is felszakítani. Szép hill. De jó, hogy te ki tudod szedni. SVD. Trinketezett a mage. Ja, Vagy a Priest. Ultimate ezik. Ultimate vagy... Maradjon Vari? Maradhat. Jó. Figyelj, megindítom, jó? Pop blind. Ment a sív. Szép. Smoke nincs. Nincs. Ja, Kurva oké. anyád. Na. 20%-on voltam, 30-on blokkoltam. Hűha. Bocs, meg kellett. Varin vagyok, jó? Ki kell ütnöm, mert... Ja. Vari trinketezett. Kövigóra. Gyere, Vari, itt van. Standurás is, meg igazából elfírelt. Die by the sword. De jó. Amíg mitől? Darkness. Kiment a Darkness. Ja. Protection totem, kihúzom őket, jó? Hát ha...
Sámi blind. Sámi stun, meghal. Spirit Link, bazd meg. Mhm. Az mekkora Spirit Link volt. X-ben. Ki is jöttem olyan. Ah. Na, le is lopta, tessék, le is lopta az Atrama, geci. Meghalok? Jó. Az, Ne jó rátok tőleket. Lasszó. ja, csak DRS. Hol a vari? Nem, Kifiller. az nagyon jó. Nem ment ki. Majd most. Mire már baszhatjuk. Nem baj. Szakad. Root DH. Nem kapja meg? Anyádat. Ez hogy nem kaptad meg? Nem is értem, minek gózsoltam a... Figyelj, majd firelned kell a sámit, jó? Majd szólok. Még ne. A OE-ban van. Hexbe vagyok. DH-t megstánnolom. Most megy a sámi stán. Egyszer, hogy mindig jó pörög az a buzivari. De odaértem, jó. Ah, Hogy jött ki a Fearből? nem tudom. Sheep healer. Kim van. Nem akarunk inkább Pushiperom. DH-t ölni? Jó a vari, nincsen. Most már nincs trinket. Kicsit még kájtolnom kell. Hát csak megint Die by the Sword. Jó, Jöhetek de már az Luciferre. most jár. Jönnék. Hogy van trinketje a sámánnak. Nem De baj. jó, semmi nem tud kiütni a Fearből. Aj, Istenem. Sámi stán meghal. Sámi restán. Nem tudom Nem leütni a varit. Hát de egy unlucky game ez most komolyan. Húzgálunk őket kére körbe ám. Sámi 3 szek múlva meg lesz blindolva, jó? Nem. Sámi blind kiment. Nem. Vari stán. Sheep. Kim van neki full sheep. Nem tudok resipelni még. Jó most. A jó égnek.